Akkor sziasztok! Ez itt a Mi a baj a világgal című podcast, és kezdésnek olvassuk fel a következő fejezetet Chesterton azonos című könyvéből. Harmadik fejezet. Az új képmutatás. Ez az újfajta ködös gyávaság a régi angol kompromisszumot hasztalanná nyilvánította. Az emberek félni kezdtek minden olyan jobbítástól, amely teljes megoldást kínál. Utopikusnak és forradalminak vélik azt, hogy bárki is igazán önálló legyen, vagy hogy bármilyen jobbításnak valóban nekik kellene fogni, sőt, véghez is vinni. A kompromisszum egykor azt jelentette, hogy félvekni kenyér jobb a semminél. A modern államférfiak körében azonban úgy tűnik, kezdi azt jelenteni, hogy félvekni kenyér jobb az egész fekninél. A vitát világosabbá tévő példaként legyen szabad itt az állandó oktatáspolitikai javaslatainkra utalnom. Szép lassan sikerült feltalálnunk a képmutató ember új típusát. A régi képmutatók, Tartüff vagy Pecksniff olyan emberek voltak, akik céljai valóban evilágiak és gyakorlatiak voltak, noha úgy tettek, mintha azok vallásosak volnának. Mr. Brown, a wesleyanus lelkész, konokul azt hajtogatja, hogy őt nem érdeklik a krédók, csak is a nevelés. Ugyanakkor valójában a legvadabb wesleyanizmus gyötri a lelkét. Az anglikán Mr. Smith a maga oxfordi modorában áhítatosan magyarázza, hogy számára az egyedüli kérdés az iskolák gazdagsága és hatékonysága, ám bár valójában egy káplán minden bűnös szenvedélye ott háborog a lelkében. Nem más ez, mint a politikai maskarába bújtatott krédók csatája. Úgy vélem, ezek a reverendás úriemberek maguknak ártanak. Azt hiszem, jóval istenfélőbbek annál, amilyennek mutatják magukat. Egyes vélekedésekkel ellentétben a teológiát nem kihagyják, mint valami hibát, hanem rejtegetik, mint valami bűnt. Mr. Clifford éppen annyira vágyik a teológiai atmoszférára, mint Lord Halifax, csak éppen egy másik fajtára. Ha Dr. Clifford oly egyszerűen óhajtaná a puritanizmust, mint Lord Halifax a katolicizmust, akkor történhetne közöttük valami. Remélhetőleg mindannyian elég képzelőerővel rendelkezünk egy másik vallás, mondjuk az iszlám vagy az Apollo kultusz szentségének és különbözőségének felfedezéséhez. Készséggel tiszteletben tartom egy másik ember vallását. De túl nagy kérés tőlem, hogy tiszteljem mások kételyeit, evilági tétovasságait és képzelgéseit, valamint politikai alkuit és színjátékait. Az angol történelem iránt ösztönös fogékonysággal rendelkező nonkonformisták javarésze is felfedez némi költészetet a Canterbury érsekben, mint Canterbury érsekében. Ám érthetően háborodnak fel, amikor az érsek racionális angol államférfit kezd játszani. Baptista lelkészként a legtöbb éles szemű és puritán hajlamú anglikán csodálhatná Dr. Cliffordot. Éppen akkor képtelenek hinni neki, amikor azt mondja, hogy ő egy egyszerű állampolgár. Ám a helyzet még ennél is különösebb. Hitvallásoktól mentes tétovasságunk mellett egyetlen érvként folyton azt hozzák fel, hogy legalább megóv minket a fanatizmustól. Csak hogy még erre sem jó. Éppen ellenkezőleg. Olyan erővel termeli és éleszti újra a fanatizmust, ami magától a tétovasságtól felettébb szokatlan. Ez egyszerre annyira furcsa és annyira igaz, hogy most invitálom az olvasót, szenteljünk az eddigieknél, és aprólékosan figyelmet a jelenségnek. Egyesek nem kedvelik a dogma szót. Szerencsére mind szabad emberek, és alternatíva is van számukra. Az emberi elme számára azonban csak is két lehetőség létezik. Az egyik a dogma, a másik az előítélet. A középkor racionális korszak volt, avagy a tantételek kora. A mi korunk a legjobb esetben poetikus kor, vagyis az előítéletek kora. Míg a doktrina határozott pont, az előítélet csupán irány. Ha azt mondom, az ökröt meg lehet enni, az embert azonban nem illik, ez egy doktrína. Ám hogy mindenből a lehető legkevesebbet kell enni, ez előítélet, amit olykor ideálnak is hívunk. Már most az irány mindig sokkal inkább légből kapott, mint a terv. Inkább követném a Brightonba vezető út legrégebbi térképét, mint azt az általános szabályt, hogy Brighton balra van. Az egyenes, nem párhuzamos vonalak valahol biztosan találkoznak. A kacskaringós vonalak azonban örökké kikerülhetik egymást. Egy szerelmes pár végiggyalogolt az egész francia-német határon, egyik az egyik oldalon, másik a másikon,
amíg azt a homályos tanácsot nem kapják, hogy maradjanak távol egymástól. Ez a példa hívan szemlélteti modern határozatlanságunkat, amely elválasztja az embereket egymástól, és amelyben úgy tévelyeknek, mint a ködben. Nem csak az igaz, hogy egy hitvallás egyesíti az embereket, de még a hitvallások közötti különbség is egyesíti őket, amíg maga a különbség világos. A határ egyesít. A nagylelkű muszlimok és a lovagias keresztesek, mivel hogy mind dogmatikusok voltak, közelebb lehettek egymáshoz, mint két otthontalan agnosztikus Mr. Campbell kápolnájának páholyában. Ha az egyik ember azt mondja, szerintem Isten egy, amire a másik azt feleli, szerintem Isten egy és ugyanakkor három, ez a párbeszéd könnyen lehet egy késhelyre menő vitától fűtött férfias barátság kezdete. Korunk ellenben a hitvallásokat tendenciákká alakítja. Azt mondja, a Szent Háromságot valló egyszerűen a sokféleségben higgyen. Mivel ilyen a vérmérséklete. És nem sokára 333 személyt fedez fel a Szent Háromságban. A muszlimot ugyanakkor egy irtózatos intellektuális bukás példájaként monistává változtatná. Ezt a korábban egészséges embert arra kényszeríteni, hogy ne csak azt ismerje el, hogy egy Isten létezik, hanem azt is, hogy senki más nem létezik. Amikor aztán mindketten elég sokáig mentek a saját fejük után, és ismét felbukkannak, a keresztény politeistaként, a muszlim pán egoistaként, akkor már mindketten meglehetősen dühöttek, és sokkal kevésbé képesek a másik megértésére, mint azelőtt. A politikával ugyanez a helyzet. Politikai tétovázásunk nem összeköti, hanem szétválasztja az embereket. Tiszta időben az emberek egy szakadék szélén is különösebb nehézség nélkül végig sétálnak. De ha ködös az idő, mérföldekre elkerülik a mélységet. Egy konzervatív a szocializmus legszéléig is elmerészkedhet, ha tudja, hogy mi a szocializmus. De azt mondják neki, hogy a szocializmus egy szellemiség, egy magasztos hangulat, egy nemes, meghatározhatatlan tendencia, nos akkor teljes joggal kerül ilyen jó messzire. Egy állításra lehet érvekkel válaszolni, egy tendenciával szemben viszont az egészséges bigottság, dogmatizmus az egyetlen lehetséges viszonyulás. Azt mondják, a japán birkózás lényege nem a hirtelen nekigyűrközés, hanem a hirtelen kiengedés. Ez lehet az egyik oka annak, hogy nem kedvelem a japán civilizációt. A megadás fegyverként való használata a kelet legrosszabbik tulajdonsága. Természetesen nincs erő, amely ellen olyan nehéz harcolni, mint a könnyen legyőzhető ellen. Az olyan erő ellen, amely folyton kienged, majd visszatér. Éppen ilyen a hatalmas és személytelen előítélet ereje, ami oly sok kérdésben uralja a mai világot. Ez ellen nincs más fegyver, mint a szilárd és acélos józanság, az elhatározás, hogy nem hallgatunk divatokra, és nem hagyjuk magunkat betegségektől megfertőzni. Röviden tehát a racionális emberi vallásnak az előítéletek korában előítéletekkel kell felvérteznie magát, csak úgy, mint amikor a logika korában logikával vértezte fel magát. Ám a két mentális eljárás közötti különbség szembetűnő és összetéveszthetetlen. A különbség lényege az, hogy az előítéletek széttartanak, a hitvallások viszont mindig összeütköznek. Míg a bigottak mindig kikerülik egymást, a hívők mindig egymásba botlanak. A hitvallás közösségi dolog, még bűnei is társaságiak. Az előítélet magánügy, de még a benne levő tolerancia is embergyűlölő. Ugyanez a helyzet a jelenlegi társadalmunk szemben álló táboraival. Kitérnek egymás útjából. A konzervatív és a radikális napilap nem válaszolnak egymásnak, hanem egyszerűen figyelmen kívül hagyják egymást. Igazi vita, a nyilvánosság előtt zajló éles pengeváltás különleges korunkban már alig fordul elő. Becsületes vitatkozó ugyanis mindenekelőtt figyelmes hallgató. Egy szenvedélyes vitázó soha nem vág közbe, sőt, oly odaadással hallgatja az ellenfél érvelését, ahogy egy kín figyeli az ellenség manővereit. Ha valaki ma egy ellentétes politikát valló modern újsággal próbálna vitát kezdeményezni, valamelyik aktuális kérdésben, hamar rájönne, hogy a nyílt erőszak és a kikerülés között nem létezik elfogadott középút. Válaszként vagy becsmérlést kapna, vagy hallgatást. A modern szerkesztő nem rendelkezhet olyan figyelmes füllel, amilyen az őszinte beszédhez szükséges. Lehet süket és téma, ezt hívják méltóságnak,
vagy lehet süket és zajos, azt kíméletlen újságírásnak nevezik. Egyik verzió sem ad módot valódi vitára, hisz a modern pártok élharcosainak fő célja épp az, hogy lőtávolságon kívül tüzeljenek. Mindenre az egyedüli logikus gyógymód egy embereszmény felállítása. Ennek során megpróbálok az észszerűség szabta határokon belül a lehető legkevésbé transzcendesen fogalmazni. Elég annyit mondanom, hogy ha nincs valamilyen doktrínánk az isteni emberről, akkor minden helytelen cselekvés megbocsátható, mert az evolúció helyén valóvá változtatja. A tudományos plutokrata nehézség nélkül hirdetheti, hogy az emberiség bármilyen ma még ördögének vélt körülményekhez képes lesz alkalmazkodni. A régi zsarnokok a múltra hivatkoztak, az új zsarnokok azonban a jövőhöz folyamodnak az evolúció nevében, amely létrehozta a csigát meg a bagyot. Az evolúció képes lesz olyan munkást létrehozni, aki nem igényel egy csigánál több helyet, sem egy bagolynál több fényt. A munkáltatónak nem kell majd azon bánkódnia, hogy a föld alá küldi Kaffírt, mert az hamarosan a vakonthoz hasonlatos föld alatti állattá válik. Azon sem kell bánkódnia, hogy a búvárnak vissza kell tartani a lélegzetét a tenger mélyén, hiszen hamarosan mélytengeri élőlényé alakul. Az embereknek nem kell a körülmények megváltoztatásával bajlódniuk, hiszen a körülmények ugyanolyan hamar megváltoztatják az embert. A fejet nyugodtan lehet addig püfölni, amíg bele nem fér a kalapba. De a rabszolgák békőit ne a rabszolgák békőit üsd le. A rabszolgát üsd le, ami meg nem felelkezik a békjóiról. Mindezekre a tetszetős, elnyomás melletti érvelésekre az egyetlen helyén való válasz az, hogy létezik egy állandó, összetéveszthetetlen és lerombolhatatlan embereszmény. A legfontosabb ember a Földön, a tökéletes ember, aki a Földön nem létezik. A keresztény vallás különösen hangsúlyozza, hogy az ember alapvetően józan, és hogy az írás mondja, megítélheti a megtestesülést és emberi igazságot. Életünk és törvényeink nem szent felsőbbrendű hatalmasságokhoz méretnek, hanem az emberi tökéletesség fokához. Ahogy Arisztotelész mondja, az ember a mérce. Ahogy az írás mondja, az emberfia ítélhet eleveneket és holtakat. Egy doktrína éppen azért nem okoz nézeteltéréseket. Sőt, csak egy doktrína képes összebékíteni azokat. Fel kell tennünk a kérdést, hogy akár az államot, akár a családot illetően nagyjából milyen elvont, ideális forma felelne meg az emberi kívánalmaknak, mégpedig függetlenül attól, hogy elérhetjük-e vagy sem. De amikor ahhoz a kérdéshez érkezünk, hogy a normális embereknek mik az igényei, mik a nemzetek vágyai, milyen egy ideális ház, út vagy szabály, köztársaság, királyság vagy papság, akkor furcsa és bosszantó nehézségekbe ütközünk, ami korunk sajátossága. Itt átmenetileg meg kell állnunk, és meg kell vizsgálnunk ezt az akadályt. Most már ezt a megtestesülést megnézem. És kíváncsi vagyok, hogy ezt tényleg azt mondtál. Ja, az eszményi ember megtestesülése? Megítéltél a megtestesült és emberi igazságot, jó? Majdnem, végül is. Jó, hát hosszú szöveg. No de. Hát elég sűrű. Elég sűrű és elég sok minden hangzott el. Volt benne itt talán a legutolsó gondolat, vagy az utolsó gondolatok egyikével merült fel bennem. Nagyon érdekes ez az evolúciós meghatározás, hogy az embereszmény hiányában, vagy hát akkor úgy mondom, hogy azzá leszel, amit gondolsz magadról. Mondjuk ezt a nagy szép, ilyen nagy bölcseletet. Hogyha nincsen mihez viszonyítanom magam, akkor mit gondoljak magamról, és akkor hova vezet ez az egész történet. Igen, ez a körülményektől való meghatározottság, vagy az ideáimtól motivált és hajtott előrelépési vagy fejlődési lehetőség. Tehát, hogy mondjam, igen, ez a olyan munkás, aki nem igényel fényt, és a többi, és a többi. Tehát azért láthatjuk, hogy a puszta körülmény az nem feltétlenül a
az ember igényeinek megfelelő. Egész egyszerűen arról van szó, hogy az ember igényei szép lassan elkezdenek ahhoz idomulni, ami elérhető számára, ami a hétköznapit, a gyakorlatit, a folyamatos jelenti. Ugye mondják, hogy mindent meg lehet szokni, a szart is meg lehet szokni. Így van, egyébként ebben, hogy mondjam, annyi igazság van, hogy itt cáfolható a boldogság, mint elvont ideál, tehát effektíve minden egyes környezetben megélhető bizonyos szempontból, ugye ez inkább egy eltérés a rutintól, vagy hogy mondjam. De ja, tehát nem mitől determinált, és mitől nem, és hát igazából inkább arról van szó, hogy ugye ebben a korszakban, ahol Chestertonban megfogalmazódtak ezek a gondolatok, mit jelentett ez az egész, ugye majd a következő epizódban lesz a múlt fenyegető árnyékáról szó, hogy miért tekint folyamatosan a ma ember a jövőbe, és miért fél visszatekinteni a múltba. Hát egész egyszerűen azért, mert a jövőre bármit ráprojektálhat, a múlt az viszont adott, és kénytelen vagy szembenézni vele akkor is, hogyha nem tetszik. Hát újabban már a múltra is megpróbálnak mindent is ráprojektálni, de a jövőben még mindig könnyebb. Újraértelmezik, nem arról van szó, meg ugye hogy mondjam, van egy folyamatos nosztalgia, csak pont erről van szó, hogy olyan érdekes módon olyan jövőváró nosztalgiát például, vagy jó, ez most tudom, hogy hülyén hangzik, vagy ellenmondásosan, de hogy egy olyan idealizálást a jövővel kapcsolatban, mint a múlttal kapcsolatban nagyon ritkán látok ugyanazon csoportok részéről. Tehát érdekes módon mindig a kis lokálok, vagy a nemzetközösségek, vagy a stb. Azok, akik nosztalgikussá teszik a múltat, mert nekik van valószínűleg, és hogy mondjam, a nemzetközi üzleti szféra az, a high-tech cégek és a többi, akik ugye folyamatosan vizionálnak valamit a jövőbe, és egyébként rendszerint ez összefügg a különféle nemzetek fölbomlásával, vagy a stb. Tehát mindig van egy ilyen végső közösség, vagy egy hasonló. És ugye az nem csak azt jelenti, tehát nem csak feltétlenül egy szocialista minőségben, hogy ott valami nagy... Jó, de egy high-tech cégnek van terméke, amit el akar adni a jövőben. Hogyne, pont erről van szó. A nemzetközösségnek mi a terméke? Jó, de egy nosztalgiázó nemzetállamnak is van meg annyi terméke, tehát hogy ezt szerintem itthon is lehet látni, másútt is lehet látni, tehát hogy mondjam... Csak ezt el tudod úgy adni a jövőbe. Igen, meg egyre jobban el tudod adni. Tehát, hogy nem, vagy már hogy érted, hogy a jövőben? Tehát, hogy igazából a nemzetközösség az tulajdonképpen akkor kitermel magából valamilyen terméket, ami a sajátja, és ezt rávetíti a jövőre. A nosztalgikus alapból, hát... De ez az, hogy ez a durva, hogy nem. Tehát valami folyamatosan... Bocs, inkább úgy, hogy mondjam, hozzácsatolja a termékhez egy pozitív jövőképet. De meg figyelj, tehát ott ér véget a jelen pillanatban a dolog, mert miről van szó, ugye minden egyes ilyen jellegű nemzeti diskurzusban, és nem azt mondom, mert nyilván van annak releváns polgári változata, meg hát van az, ami meg úgy bullshit, ahogy van, de ugye mindig ez van, hogy mennyi mindenen keresztül mentünk eddig a pontig, slám, most ismét veszélyben vagyunk. Tehát, hogy az nincs, hogy a távoli jövőben nyilvánvalóan megmaradunk és prosperálni fog. Nincsenek ilyen pozitív előrevetítések, az van, hogy gáz van. Csak most ugye mit tudom én, tehát teszem azt nyugat-európai országokból, de bármely európai országban... Hát a termék a gáz. Igen, talán az. Meg ugye, hogy mi az ideális, tehát hogy mondjam, az biztos, hogy számomra van egy ideális elképzelés a nemzetről, vagy hogy mondjam, egy nagyobb formátumú államközösségről, viszont az biztos, hogy erről nincs. Hogy nekem eladjanak valami marhaságot arról, ami a múltban történt, hogy azért, hogy most úgy cselekedjek, ahogy, mert fals, mert nem gyökerezik a valódi múltban. Na, egy ideális nemzetközösségről mondjuk azt feltételezném, hogy hajlandó őszintén szembenézni a múltjával, és hajlandó nyílt tekintettel a jövőbe nézni. De ezt ugye a múltkor beszéltük, hogy nem szembenézni nem szeretünk. Semmivel sem, meg egyébként szerintem a jövő semmivel nem kevésbé ijesztő, mint a múlt. Talán még sokkal ebből a jelen pozícióból. Hát hogyne? Ja. Rengeteg lehetőség van benne. Ez a boldogsággal kapcsolatban érdekes volt, tehát ez valahol azt feltételezi, hogy minél inkább ragaszkodsz az ideához, annál kevésbé vagy és leszel boldog, hiszen
És akkor felmerül a kérdés, hogy vajon nem célszerűbb-e az, hogy teljesen leépítjük az ideákat, és akkor az evolúció mentén ezt akkor hát lesz, ami lesz. Megyünk akkor lefele. Ez egy ostoba, ez az a baj, nem jó elnézést. De valóban. Azért szaladt ki, mert ugye ez nagyon 19. századi gondolat. Tehát az evolúció elmélet, mint olyan, meg ez az egész ezzel kapcsolatos tudományos paradigma épp hogy megfogan. Tehát azért nézzük már a szociáldarwinisták, meg mit tudom én, tehát azért voltak ennek elég erős ideológiai, politikai, egyéb folyamányai. Azért, egész egyszerűen azért, mert akkor még mindenki úgy gondolkodott a civilizációról, mint a végkifejlettje, mintha minden egyes törzs, aki valaha kőszerszámot ragadott, az egy idő után csak erre a pályára állna rá, és na, stb. És hát ugye nagyon régóta bebizonyosodott, hogy ez nem így van. Hogy itt szinkronfejlődnek egymás mellett kultúrák, civilizációk, és ez mindig is így volt, és soha, tehát hogy mondjam, ha valamit leszűrhetünk abból, hogy mennyire meghatároznak minket a körülmények, akkor az, hogy nincs két ugyanolyan civilizáció, nincs két olyan kultúra, és nem összehasonlíthatók értékeikben. Mert beraklak téged az eszkimók közé, vagy őket ne adj Isten ebbe a stúdióba, hát senki nem fogja tudni, hogy éppen mihez nyúljon. Tehát, hogy hibás kultúrában élünk mindketten, alig ha, nem arról van szó, csak más. Hát lásd a példát, hogy a legtöbb civilizáció a Földön, hogy mondjam, nem volt érdekelt a tudományos, természettudományos előrehaladásban. Tehát nem az, hogy nem sikerült nekik, hanem hogy tulajdonképpen a mostani az, amelyik így igazándiból érdekelt ebben. Ezt erénynek tekint. Hát vagy hogy mondjam, már olyan régóta csinálja, hogy megszokta. Igazából ennek én a kiinduló pontjára mai napig nem tudok rájönni, hogy ez hogy szökkelhetett szárba. Meg ugye azért tehát tudomány és technológia összefüggései, meg annak a fejlődési fázisai, azért ez egy nagyon bonyolult, messze menő valami. Talán próbáljunk most egy kicsit erre fókuszálni, hogy itt csoportokról van szó. Hogy miért van az, hogy amikor elkezdődik a valódi értelemben vett parlamentáris demokrácia, elkezdődik a szekularizáció abban a valódi értelmében, ahogy elkezdődik az ipar, tehát minden, ha úgy tetszik, a mostaninak ez a nagyon bázis settingje, ez úgy föláll. Miért akkor jönnek ezek a tünetek? Miért akkor van az, hogy a Canterbury-esek nem a Canterbury-esek többé, és miért akkor jön az, hogy olyan emberek, akikről nagyon jól tudjuk, hogy olyan pozícióban vannak, hogy nem átlagemberek, elkezdenek átlagember küllemet fölölteni, vagy egy ilyen poszt, egy ilyen imást magukra ölteni. Reklám. Ez a reklám. Azzal lehet eladni, hogy olyan vagyok, mint te, hogy úgy viselkedek, mintha te lennék. Hogyha magas pozícióban élő ember vagyok, akkor az kell, vagy nagy a társadalmi státuszom, akkor azt kell előadnom, hogy de én olyan vagyok, mint te. Tehát le kell kvázi alacsonyítanom magamat. A széles néptömegek választójoggal bíró néptömegekben akarok pecázni, igen, de hogy tehát nem véletlen nyilvánvalóan, hogy mondjam, tehát ezek ugye mind közszereplők, akiket felsorol ezt egyébként, ezért egy részben elnézést kérünk, de hát ugye Chesterton abba a korba is úgy beágyazott, mi se feltétlenül tudjuk pontosan, hogy mikor kiről van szó, amikor nem is tudom már kiket emlegetett, nyilvánvalóan nem hogy mondjam, a felbomló kategóriák az érdekesek abban, amit leír. Hiába tudjuk valakiről, hogy valami, senki sem az, ami látványosan. És pont ez kezd a bosszantóvá válni az egészben, hogy még ha egy felület lenne, ami konkrét értékkel bír ebben a valóságban, akkor legalább tudnám, hogy viszonyuljak hozzá, mit mondjak neki, hogyan lépjek bele vitába. Hát onnantól kezdve, hogy kifolyik a kezem közül, mint a takony, már bocsánat, akkor ugye nem nagyon lehet mit kezdeni a dologgal. Nekem az egész úgy tűnik fel, hogy mintha a tudományos fejlődésnek ez egy ilyen lecsapódása lenne így a társadalmi, politikai rendszeren. Tehát van az a tudományos közeg, ahol ugye mindig új eredményeket kell produkálni, felül kell írni az előző elméletet, az előző eredményeket. Tehát soha nincs egy fix pont. Mindig van egy fix pont, ahonnan el kell rugaszkodni a következő, az ismeretlenbe. Értitek, hogy mire? Én nagyjából értem, csak tehát hogy mondjam, ez szerintem ez lehetne jó. Tehát bárcsak elrugaszkodnánk néha, de egyre kevésbé érzem azt, hogy a tudomány képes most mondjuk elrugaszkodni
egy kicsit messzebbre. Ja, az oké, az most más. Csak igen, a határok feszegetése az, amire, tehát akkor erre gondolsz szerintem. Nem. Arra gondolok, hogy amíg volt a középkori felfogás, hogy vannak dogmák, amik megváltoztathatatlanok, és azok fix pontok, és azokat legfeljebb másképp lehet interpretálni, addig az újfajta gondolkodásmód az lehet, hogy vannak tudományos eredmények, amiket, hogyha elég tehetséges valaki, akkor felülírhat. És akkor ennek egy ilyen lecsapódása így a közbeszédben, így a politikában, az lehet, hogy akkor már csak tendenciák vannak, már csak irányultságok vannak, minden homályos, mert senki nem fogalmazhat nyíltan és világosan, mert hát honnan lehet tudni, hogy valaki ezt nem írja felül? Ne vigyen félre, de egyébként látod, ez rohadt érdekes innentől kezdve, és valószínűleg erről ír a Chesterton is, hogy a doktrinában legalább megvan az előny, hogy cáfolni lehet. És továbbra is igen, ha egy érvrendszer, vagy egy véleménypozíció olyan, mint a takony, hogy folyik erre, folyik arra, egy tendencia, egy felhangolt érzületű, nem tudom, egy trend, akkor persze, hogy nem tudom megcáfolni, és nem tudok, hogy viszonyulni hozzá. Egy rakás ilyen divatos tendenciát lehet mondani, amit tudom én az elmúlt 60 évből, amikre rendszerint, hogy mondjam, inkább csak úgy kivesztek érdeklődés hiányába. Meg valószínűleg pont azért, mert egy idő után mindenki rájött, hogy baromság, mert megfoghatatlan dolgokról beszélünk, megállás nélkül, hetet-havat összehordunk, de úgyse lesz belőle egy... És ez nekem egy kicsit úgy tűnik, tudod, mint a jó 21. századi értelemben vett demokráciában az érdekcsoportoknak a folyamatos összeütközése. Mert hogy miről van szó, ugye miért senki nem az, ami? Mert igazából mindenki egy adott érdekcsoportnak a tagja, és az érdekcsoport sokkal definitívebb. De azt az érdekcsoportot, ha leleplezzük, hogy igazából ez a cél, úgy nem fogunk választókat találni. És nem arra, és szerintem egyébként néha, hogyha lelepleznénk, akkor találnánk. Tehát, hogy mondjam, szerintem mindig az őszinteség az őszinteségre lehetne építeni egy valamire való társadalmat. Most nekem azért eléggé úgy tűnik, hogy ez a fajta demokratikus berendezkedés, és igen, tudom, olyan, mint a Windows szar, de nincs jobb, meg mondjál jobbat, meg mit tudom én, de nem, ez nem így van. Egyszerűen ne gondolkozzunk így, gondolkozzunk úgy, hogy mik a hibái, mert csak akkor lehet továbbra is kijavítani. Ugye azért a demokráciának is vannak alapvetései. Még azt is mondhatnám, hogy doktrinái is vannak. Mert egy más elképzelésvilágból jövő ember simán mondhatná azt, hogy honnan vesszük a bátorságot, hogy kijelentsük, hogy ezt alapvetésnek vegyük, hogy minden ember véleménye azonos módon értékes. Hogy mondjam, lehet, hogy meg lehet indokolni, de a kérdésfelvetés jogos, és legalább föl lett téve, és legalább van erről szó. Tehát, hogy ne úgy álljunk hozzá, mint hogyha... Na, de egy kicsit igen, a demokráciát azt mindig ilyen óvatosan lehet becsmérelni, azt észrevettétek, hogy még a végén így... Szerintem nem kell ez. Hát most már szerintem, aki nem becsmérli, az nem tudom, az vak vagy. Most felhoztad ezt, hogy mondjon akkor valaki jobbat, vagy nem találtunk még fel jobbat, vagy hogy van a klasszik idézet, hogy Churchill-től, vagy nem tudom kitől, hogy hát nem találtunk még fel jobbat. Hát szerintem bárki tud 10 perc alatt összetákolni valamit, amivel már jobb lesz ez. Hát vagy hogy jó, én ezt mondjuk ezt nem állítanám, csak hogy mondjam. Nem olyan szerintem jobbat mondani ennél. Az látványos, hogy az alapvető doktrinái, ha úgy tetszik, vagy a kiinduló pontjai, azok nem feltétlenül felelnek meg minden egyes, és pláne nem a 21. század minden egyes körülményrendszerének, társadalmi elvárásának, stb. Egész egyszerűen azért, mert nem, tehát zajlik valami, meg zajlik a háttérben valami, és az egész olyan, minthogyha ahogy írja Chesterton, minthogyha mindenki lőtávolságon kívülről tüzelne, csak azért, hogy lássák, hogy lőtt. És hogyha már elsütötte a fegyvert, akkor szavazói lesznek. De... Az egyik korábbi gondolatig nyúlnék vissza, hogy nincsen, mint ez az a Géza, hogy említetted, ez a tudományos, vagy ennek a lecsapódása. Nincsen tulajdonképpen olyan, hogy szeretnénk fejlődni, meg valahova jutni akarnánk, hiszen, ahogy volt korábban szó, akkor szembe kéne nézni azzal, hogy mi az, ami változtatni kell, és akkor be kéne ismerni a rendszernek a hibáit. Ha beismerem a rendszernek a hibáit,
akkor tulajdonképpen felelősséget vállalok azért, hogy mi az, ami nem működik jól. És akkor ezen lehetne változtatni. De hogyha felelősséget vállalok, akkor ugye benne van, hogy például választókat veszítek. És sokkal kényelmesebb akkor fenntartani valamit, ami nem működik, hanem csak, mint ahogy mondtad, a takony így ilyen amorf és folyik mindenfele, hiszen akkor nem kell szembenézni azzal, hogy már pedig igen lehetne fejlődni. Tehát egy ilyen teljesen, az identitás, ez egy nagyon-nagyon igen, jó szó, erre mondta a japán birkózást, ezt gondolom a szumó akar lenni, hogy kiengedés. Tehát, hogy nyilván, hogyha az egy dolog, amikor valaki ugye szalmabábot csinál, hogy azt püfölhesse a nyilvánosság előtt, és akkor ezzel nyerjen el egy bizalmi pozíciót. Az egy dolog, viszont tehát, hogy mondjam, amikor meg beleüsz, de olyan, mint a köd, akkor meg ugye, hát, na. És igen, nagyon vicces megint csak, hogy 120 évvel ezelőtt megint csak az volt, hogy a két egymással vaskosan szemben álló legnagyobb tábor, azok lőnek mindenfele, csak egymásra nem. Szóba nem állnának egymással. Tehát ez nekem elképesztő, hogy ez ennyire korán megfogant, és ennyire korán már ennyire értelmetlen formában tudott jelen lenni. De egyébként ugye az meg is uralkodj. Szerintem a könyvben magában nincs benne, de ugye Chestertonnak van ez a híres mondása, hogy az egész világ felosztotta magát konzervatívokra és progresszívakra. Progresszívak dolga, hogy hibákat kövessenek el, a konzervatívok feladata, hogy meggátolják ezen hibák kijavítását, és hogy mondjam, tehát ez a mai napig nagyjából így történik. Kicsit olyan... Hát vagy már így se. Tehát már annyira lőtávolon kívül vannak egymáshoz, hogy már így se igazából. Igen, meg hogy mondjam, hova lett a sokszínűség, meg hova lett a nagy véleménycsere, meg hova lett az úgynevezett demokrácia. Tehát, hogyha minden oda csúcsosodik ki, hogy két hatalmas pólus megfogan, mert egyszerűen mindenki inkább tartozik ahhoz a nagyhoz, amitől a győztes, akiben a győztes látja, vagy azt reméli tőle. Tehát akkor ugye talán ebből kellene valamit az érdekes, hogy volt a szó az előítéletekről is. Azzal kapcsolatban jutott eszembe, hogy tulajdonképpen sose arról van szó, hogy valamiért akarunk kiállni, vagy valamit akarunk, hanem valami ellen. Ó, hogy persze. És tehát úgy nehéz házat építeni, hogyha visszabontom a téglát. A negatívját, tudod? Igen, vagy tehát, hogy ássak. Kiásod. Igen. Lesz egy göldöröd. Aztán majd betemetik. Nem baj, aztán majd megint kiássuk. Persze, meg pont erről, tehát például amit most itt a demokráciával kapcsolatban elmondtam, ez pont nem az lenne. Tehát én nem, hogy mondjam, szerintem szinkretista módon kell hozzáállni a dolgokhoz, mindenből szépen a javát, a lényegét kiolvasni, hogy mire jó az, és azt is nagyon gyorsan föl kell fedezni, hogy mire rohadtul nem jó. Csak ahhoz kísérletezni kell, abban meg benne van az, de nagyon bújod azokat, nem írtál oda valami érdekeset? De csak próbálom így összefűzni, hogy jönnek ezek ide. Úgy nekem egy csomó emlékem feljött ezzel a fejezettel kapcsolatban. Még így emlékszek, hogy mondjuk 2000-es évek elején így Magyarországon, hogy mondjam, volt valamiféle vita. Tehát volt két tábor nagyjából, és akkor azok között azért volt vita, meg kellett az embernek magát méretni politikailag. Nem tudom, volt Orbán-Horn vita, meg volt Orbán-Gyurcsány vita 2000X-ben. Azóta már nincsenek. Voltak ilyen titánok harca. Ezek így kikoptak, tudod, most már nincs ilyen miniszterelnöki vita, mert minek? Hát csak veszíteni lehet. Nem, meg ez, hogy mondjam, ez nem csak itthon van, tehát ez mindenhonnan. Ugye, meg ugye ennek az ős példája az a Kennedy-Nixon vita, amikor a puszta tévés szereplés döntött el. Ezt szokták egy ilyen nagy média pillanatként fölhozni, hogy egész egyszerűen jobb volt a dizájn, jobb volt a megjelenés, jobb volt a mit tudom én mi, holott valószínűleg Nixon sokkal felkészültebb volt, legalábbis tervek szintjén, vagy program szintjén, vagy stb. Nyilván Nixonnak a későbbi pályafutását ezt itt ne próbáljuk beemelni, de na. Tehát ez külföldön sincs máshogy. Igen, de mondom, nekem ennek ilyen saját élmények, hogy még emlékszem, hogy Gyulán is így volt egy kis hírlap, abban voltak az meg ilyen olvasói levelek, szépen egymásnak feszültek, és akkor volt belőle
valami konklúziószerűség, vagy ilyesmi, ez még úgy... Hát nem egy komment háború lett belőle, hanem igen, valami igen, olyan... nem az a jellegű dolog volt, és akkor ez szépen így leépült így a 2010-es évekig, vagy ki hogy veszi, 2020-as évekig. Leépült az már korábban is szerintem, de... Más a termék, amit eladnak. Most már azt adom el, hogy van ez a rovarírtó, ami jobb, mint a te rovarírtód. És ugyanúgy nem jó egyik se semmire egyébként, de... Nem, az pont akkor volt szerintem. A rovarírtó? Igen. Legalább meg tudtam indokolni, hogy jobb. Akkor még úgy Arra mondani kellett, hogy jobb. Akkor még úgy mondani kellett, hogy jobb, most már az van, hogy ez jobb. Mondani, hogy jobb. De most már az van, hogy ez jobb. Ez egy jó marketingfogás egyébként, hogy... Nem, most már sőt, lehet, hogy most már nem azt kell mondani, hanem hogy a elmondom, másiké az megbetegít. Nem, még csak ez se. Hogy Az enyém lehet nem olyan jó. az enyém eddig jó volt? Az enyém eddig jó volt, akkor miért ne lenne jó ezután is? És ennyi. Szerintem ennyire egyszerű, hogy most már csak így, aki eddig be volt vonva, az maradjon már bent, please. Igen, meg hogy mondjam, azért az biztos, hogy az elrugaszkodottabb ilyen ideológikus megközelítések, vagy ilyen manipulatív stratégiák, meg tényleg, hogy ez mennyire túl van tolva mindenféle kommunikációs platformon, tehát az azért elképesztő nagyot ugrott mértékben. Tehát azért talán pont az szüli egyébként, hogy egyszerűen annyival többet, ez tudod, ez olyan, mint hogy nyitok egy kis fánkos standot, vagy egy nem tudom mit, és akkor kiállítok egy hülye gyereket, hogy kajabálja, hogy itt a jó fánk. De ha csinálok az összes létező social media platformra egy izét, és belefektetek egy minimális pénzt, hogy hirdessem magam, a fánkom minőségéről egyik sem beszél, az biztos, tehát, hogy... Ja. Ezért mondom, hogy a mostani demokráciánál jobbat azért lehetne mondani. Tehát ezek megtörténtek velünk, hogy van social media, lehet hirdetni, sokkal nagyobb felületek vannak. Mit igazítottak ehhez hozzá az utóbbi évtizedekben? Már így politikai szinten, meg rendszer szinten semmi. Hát ez az, meg pont, lett hozzáigazítva. Pont az abban igen, hogy a vívmányoknak megfelelően kezdtünk el viselkedni. Most mi az átlag emberek, mondjam, oké, mi egy kicsit jobban ki vagyunk ezeknek szolgáltatva, de hogy érted, a politikai elittől kezdve mindenki úgy kezdett el viselkedni. Senkiben föl nem merül, mert egy kicsit olyan, mintha te akkor nem hiszel a fejlődésben. És ezt még a konzervatívot és a progresszívot ugyanúgy számon kérik, hogyha az illető nem hisz benne. Mert még mindig ezzel vagyunk elfoglalva. Az egyirányú fejlődéssel. Csak nem tudom, tehát ez az irány, ez lassan koppanni fog. Nem tudom, észleljük-e, vagy tehát én azért ezt így napról napra érzékelem, hogy ez nagyon nem vezet jó dologra. És szerintem pont emiatt a szemlélet miatt. És nagyon érdekes nekem, hogy pont Chesterton az, aki embereszményről beszél, nem ideáról. Azt érezhettétek, hogy itt van valami különbség azért a két dolog között. És ő maga hivatkozik majd a könyv későbbi oldalain arra, hogy az az illető, aki ezt olvassa, most nézzem bele a tükörbe. Nem tudom, Chesterton tudjátok-e, hogy néz ki? Hát egy elég mókás, megjelenésű, ilyen kis pufok, monoklis figura. Nem egy matyóhímzés, nem maradjunk annyiban. Mondja, hogy nézzem bele az illető a tükör, és őszintén gondolkozzon el, hogy biztos, hogy a teremtés koronája áll vele szemben. Tehát, hogy ez a Lár András, hogy minden reggel mindenki föl kell kakálni, tehát, hogy ez nem ilyen... Igen, tehát... Amiről eddig beszéltünk, szerintem nagyjából össze lehet úgy foglalni, hogy a politika terében az történt, hogy észrevették, hogy nyílik egy ilyen kis gap, hogy lehet itt nem feltétlenül, hogy mondjam, pontosan fogalmazni, vagy hogy kinyilvánítani valami konkrétat, és akkor ezzel szépen elkezdtek, Chesterton óta, 1910 óta, vagy korábban, elkezdtek így visszaélegetni. Hogy hát akkor ezt így lehet, hogy akkor nem fogalmazunk világosan, és nagyjából így a 21. századra eljutottunk oda, hogy most már ezek a technikák így ki vannak maxolva. Mire gondolok? Szándékos félreértés. Ez egy ilyen politikai
elmék, vagy nem is tudom, ez egy ilyen vívmány, vagy találmány. Szándékosan fél, és akkor... De igen, amikor már úgy fogalmazol meg egy bekezdést, hogy itt ne kössön bele ezzel a marhasággal, itt ne kössön, tehát már készülsz azokra az idióta támadásokra, amikről tudod, hogy csak időhúzás, tehát igen. Ja. Igen, de érted, hogy a különböző korokban, így az elmúlt 120 évben maximum annyi változott, hogy mennyire következetesen értették félre, meg hogy mennyire voltak pofátlanok a félreértésben, hogy mit engedtek meg maguknak, hogy valami tök egyértelmű, ártatlan dolgot is félreértünk, következetesen, és akkor most arra már azért szerintem... Magyarország az egy jó példa erre, hát itt már mindent következetesen, mindenféle, bármilyen kijelentését bárkinek, aki nem a hatalom része, következetesen félreérti. Igen, de egyébként teljesen jól kimondom. Látod, nekem ebből abszolút az jön le, hogy ez kiinduló pontilag tehát hogy mondjam, ez nem a demokrácia folyamánya, hanem olyan, mintha a demokráciát mérgezte volna meg valami teljesen más terület, amit nevezzünk biznisznek. Miért? Mert két politikus arra van determinálva, hogy kommunikáljon egymással, két brand meg arra van determinálva, hogy ne kommunikáljon egymással, hanem úgy vágjon alá a másiknak, ahogy csak tud. Már legalábbis a szabadpiaci kereskedelem. Általában szabályozott. Mert ez a fánkozó esete, hogy nem azt mondom, hogy jó a fánkom, hanem hogy reklámozom a fánkomat. Pedig nem kell vitába szállnom, tudod, így mit tudom én, hogy tudományosan megigazolnom, hogy az én fánkom az hogy nem hízlal a tiédhez képest, bár egyébként az is taktika volt, meg ugye tudjuk, hogy, és ez a vicces, hogy a hirtelen nem fog eszembe, úgyse fog eszembe jutni a neve, az egyik legnagyobb propaganda főnöke volt az Egyesült Államok kormányának, meg egyébként ő bedolgozott hatalmas cégeknek. A fickó, aki föltalálta ezt a 10-ből 9 orvost. De ugye hát ez könyörgöm még ilyen dohányzásra buzdító reklámok voltak, hogy a doktorokból 10-ből 9 orvos kemölt. A kemölt ajánlja. Kemölt ajánlja, érted? Tehát hogy gondolj már bele, hogy és könyörgöm, ez 20 évvel azelőtt volt, hogy végre a kongresszus elismerte, hogy talán van némi összefüggés a rákkeltő anyagok, vagy tehát a rákos megbetegedések és a dohánytermék. Talán valami halvány összefüggés, talán itt fölvillant, tudod így. Egyébként az érdekes, én azt gondolom, hogy ugye volt szó arról, hogy a technika vívmányaihoz, meg ez a social media, meg stb. És akkor ehhez nem igazodott hozzá mondjuk adott esetben a politikai élet, ami valóban így van, de valahol az is látszik, hogy a technológiai fejlődés sokkal nagyobb ütemű volt, mint amilyen módon tudott volna hozzá alkalmazkodni egyébként mondjuk a közélet. Pont ez az, hogy kétségbe esettem fölzárkózni próbálkozni. Nem, pont, hogy nem látjuk a próbálkozást, nem? Nem, de próbál fölzárkózni. Nézd meg, hogy próbál. Hát nézd meg csak a Ferit, a Feri brandet, a Gyurcsány Feri brandet, a youtubert, aki mint a haverodhoz a nappaliából beszél hozzád. Ezt értem, de hogy rendszer szinten nem próbálunk. Tehát mert brand van. Mert nem lett olyan gondolatiság mögötte, nem volt olyan rendszer, amit fel lehetett volna építeni. És ahhoz, hogy az én termékemet vedd meg, hogy én lehessek a rendszer, vagy az, aki majd kiépíti a rendszert, ahhoz az kell, hogy el tudjam adni magamat. De látod, és itt milyen érdekes, hogy a politikus is, és vegyük akár az Egyesült Államokat, ahol akár a propagandának, akár tényleg tehát a választók mondjuk sokkal elkötelezettebbek az iránt, hogy válasszanak, sokkal elkötelezettebbek az elnök iránt, ha meg van választva az illető, tehát sokkal hamarabb legitim vagy elismerik, azért nem ülhet abba a székbe bárki. Milyen érdekes, hogy látod, ha egy cég adott módon kommunikál, akkor én megkérdőjelezhetem azt, hogy honnan vannak az erőforrásai, hogyan zajlik a könyvelése, hogy bánik a dolgozóival, stb. Ugye egy politikus, amikor egy államháztartásnak az élére kerül, akkor én nem az államháztartást kérdőjelezem meg. Tehát nem azzal lesz a bajom, hogy van kincstár, meg az, hogy ilyen minisztériumok vannak, mekkora hülyeség. Mert mit csinál az egyik, mit csinál a másik? Jó, nyilván persze, oknyomozó, újságírás, stb. Megtörténhetnek különféle felderítések, de hogy mégsem, ez kicsit olyan, és látjátok, ennek van az üzleti szférában ellenpéldája. Mert rendszerint van az, hogy vezérigazgatókat csak azért ültetnek cégek élére, hogy valaki bukjon.
hogy valakire valami rákenhető legyen. Tehát már rég tudják, hogy lesz valami nagy gebasz, odaültetnek valakit, ugyanúgy, ahogy ilyen stróman politikusokat szoktak, hogy egy-egy krízist elvigyenek szépen a hátukon, ők belebuknak, mi megyünk tovább. Viszont olyan is van, és ez a leggusztustalanabb az egészben, ez ugye mit tudom, a 70-es évektől kezdve amikor a Merrill Lynchnek a vezérigazgatója lett, ugye azt hiszem Reagannek az unokatestvére volt, talán nem akarok marhaságot mondani, de ő lett a pénzügyminiszter, és akkor nagyon aranyos, vannak ilyen felvételek, hogy így mondja a beszédeit az úr, és közben emez így hátra néz, hogy így approve-olja így a fickón, rohadt gáz. Most déjà vu, nem volt ilyen Bush-sal is? Valamelyik Bush? De hát ott az volt a kiinduló pont, hogy az apja az folyamatosan figyeli őt, és vagy melyik Bushra gondolsz? Talán hazai szintén is volt ilyen. Ifjabb Bush-sal gyakorlatilag csak ez volt, tehát ifjabb Bush az olyan benyomása volt az embernek, mint hogy, na igen. Tehát... Hazai szintén is volt egy hasonló egyébként. Tehát... Igen. Na, de lényeg a lényeg, hogy érted, még olyan és ez már a gusztustalan része, és az a baj, hogy szerintem a politikában is előfordul ez. Ezt ugye azt hiszem a világválság környékén, 2008 környékén kezdtek ezzel mélyebben foglalkozni, de azt hiszem a 90-es évek végétől kezdve voltak ilyen jellegű gondolatok, cikkek, stb., hogy bebuktatnak CEO-kat, vezérigazgatókat, meg pénzügyi felelősöket, CFO, tök mindegy, és úgy, hogy aztán rögtön átteszik őket egy más, tehát átmenti. Van egy nagy hálózata annak a pénzügyi elitnek, és gyakorlatilag egy zsíros másik állást biztosítanak neki egy 200 másodperc alatt azoknak a CEO-knak, akik úgy tettek nagy kárt a cégnek, amit ugye a dolgozók szívtak meg, mit tudom én, meg ugye az újraeladók, meg a beszállítók, meg a mindenki. Tehát rajtuk kívül, gyakorlatilag az eliten kívül mindenki megszívta. Akik ilyet bevállaltak, az igazgatótanács meg a többieknek a ráhatásával, azoknak tudod, mint a Bahamákon, ezért cserébe kapsz majd egy szép nyaralót, leélheted az életed, a családodnak nem kell többé semmivel se foglalkozni. Nagyon szép maffia módszerek. És az a baj, hogy egyáltalán nem gondolnám, hogy a politikában ez nem működik hasonlóképpen. Annyi a különbség, hogy egy állam az talán annyiban, tehát a demokrácia relevanciája az talán pont az, hogy ott a felelős vezető lesz az, akit a nép von. Ez olyan egy kicsit, mintha a dolgozói egy cégnek szavazást tartanának arról, hogy akkor most kibasszuk a CEO-t, vagy ne. Persze, de ahhoz, hogy a nép Volt ilyen? Munkástanácsoknak hívták. Jó, hát igen. Létezett egy pár hónapig, azok is szeretnek róla hallgatni. Igen, volt ilyen. De ahhoz, hogy egy választott vezetőt felelősségre lehessen vonni, ahhoz kéne, hogy amúgy a választók azok akarjanak valamit. Kéne, hogy állítson valamit a választott vezető. Az egyik, hogy meg lehessen választani, meg kéne az, hogy a választók amúgy tudják, hogy amúgy ők mit akarnak. Tehát, hogy legyen már egy elképzelés. Nem kell tudniuk. De akkor milyen alapon... Ők az elit, mégsem ők azok, akiknek... Jó, de akkor milyen alapon vonom felelősségre a választott vezetőt, hogyha amúgy nem tudom, hogy mit akarok. Hát megnézem, hogy mit csinálnak. Megnézem, hogy mit csinálnak az alapján. Jó, de most akkor kicsit buta példa lesz, de akkor... Vannak érted, a Lenko nem kérdezi meg tőled, hogy miért jöttél haza 11-kor, apa? Vagy érted? Tehát, hogy... De hogy, mégiscsak nem nekik kell tudni, hogy mit csinálnak. Tehát ők kvázi szerintem a választók azok, hogy mondjam, egy vétóval élhetnek. Igen, csak egy elképzelés legyen mögötte. Hogy mi az, ami jó nekünk. Hogy lássuk már, hogy mi az... Alapvető embereszmény most kinek milyen tudja bánni. Tehát onnantól kezdve, hogy nagyjából nem is beszélhetünk kultúráról, csak szubkultúráról, hát nehéz megmondani, hogy mi az az alapvetés. Meg viszonyítás van, tehát hogy nem ahhoz mérten állítok valamit, hogy nekem mi a jó, hogy amúgy nekem mi a jó, hanem ahhoz mérten, hogy mondjuk a szomszédpadban ülőnek milyen jó. Meg mondjuk a másiknak, tehát különböző, igen, hogy ahhoz képest, és akkor igen. Igen, és igen. Most kérdezhetném tőled is, hogy mennyire jó az a munka, amit végzel? És akkor mihez képest? Ahhoz képest, hogy mik vannak, nem olyan rossz, de hát ahhoz képest csinálhatnál valami értelmeset is. Igen. Hát nem olyan jó, azért maradjunk annyiban. Máté egyébként irodában dolgozik és adatokat elemez, de kérdéses, hogy ezek mennyire
fontos adatok a társadalom számára. Igen. De amúgy én visszatérnék itt mondja a Chesterton, hogy ebben a nagy semmit nem állításban több fanatizmus van, mint a dogmatikus és kategórikus állításokban. És ez nagyon érdekes szerintem. Tényleg érezzük, hogy ez a tendencia manapság, hogy senki nem állít semmit, de valahogy a fanatizmus egyre nagyobb. Mert mániákusan le van szarozva minden. Nem. Na, köszönöm. Ez a fanatizmus. Nem. Nem, akkor se. Igen. Nem úgy tűnik, mintha... Ilyen gyerekes dac. Ilyen. Most belekötöttünk egy kicsit, akár a demokráciába, belekötöttünk egy csomó mindenbe, de ha valaki ide most leül, és így elmondja nekünk, hogy de miért nincs igazunk, akkor így, ez meg tényleg így van. Tudod, és így elviszük sörözni, meg mindent. Tehát tényleg nem az lesz, hogy így lekövezzük. Vagy Én nem viszem el sörözni. Én elviszem. Nem. Ha meggyőz, akkor elviszem. Hát ha idejön és elmondja, hogy mi az, ami jó. Ha nem, akkor megkövezzük. Feláldozzuk a vulkánnak. De nem, amúgy nem. Pont hogy nem. A fanatisták csinálják ezt. Mi nem csináljuk. Tudom, csak mondtam. Viccből. Akkor mi minek áldozunk, vagy nem a vulkánnak? Valaminek csak kelljen már. A bőcsesség. Annyiban érdekes, hogy tehát a fanatizmusban, mintha az lenne, hogy ami eddig a dogmában volt konkrét és egyértelmű, megragadható dolog, az átmegy az érzületbe. Hogy az érzületem az, ami, hogy mondjam, egyirányú, egyértelmű és megváltoztathatatlan. Holott? Ami, nem egyértelmű, nem egyirányú, és folyamatosan változik. Az nem változik, az tényleg az érzületem, az nem. A tárgya, az kurvára változik, az folyamatosan változik, Azért de meg nekem folyamatosan ugyanúgy én csak érezzek magamból iránta. indulok ki, érted? Egyik reggel fölkelek, mit tudom én, fáradt vagyok, hétfő van, front van, gyomorrontásom van. Most ha ilyen alapokon kellene döntenem arról, hogy éppen akkor hogy vélekedek a jövő politikájáról, hát nem egy szép világban ébrednék föl egy hét múlva. Tehát, hogy érted, biztos, hogy erre kell hagyatkozni, amikor... Meg gondoljatok bele, hogy ugye manapság ilyen szubkultúrák, meg konteók, azok is hogy tenyésznek, tehát ilyen lapos földhívők, hogy amikor bebizonyítják nekik, hogy hát ez így nem igaz, akkor legfeljebb az egy tag kihullik, de hogy a többiek meg úgy vannak vele, hogy jó, hát ez valami átverés, hát lefizették, de megy tovább a móka. Ebben meg lehet valami szép, mert legalább abban az egy emberben történt valami változás. Tehát, ez a legjobb, amit feltételez. Na, többek között ez a baj a világban. Köszönjük szépen, sziasztok!